Sziasztok! A mai részben visszatérünk az északi sarkkörre, és hozunk egy újabb Afrikában honos állatot. Nem kell félni, nem fogjuk engedni, hogy havat nyalogasson. Jól befűtünk majd az üvegházban. A nyársos antilop vagy oryx az emlősök osztályának párosúlyú patások rendjébe, ezen belül pedig a tülkös szarvúak családjába és a lóantilop formák alcsaládjába tartozó faj. Ez a faj a néhány videóval ezelőtt bemutatott kartszarvú antilop rokona. Korábban a bejzát is a nyársos antilop alfajának tekintették, mivel hasonlítanak. Viszont genetikai vizsgálatok eredményei azt mutatták, hogy nem egy fajt képviselnek, ugyanis különbözik a kromoszóma számuk. A bejzának 56 pár, míg a nyársos antilopnak 57 pár kromoszómája van. Magyar nevét a nyársszerű szarváról kapta, így természetes állapotában a nyárs megfelelő végén van. Angolul James Bok a neve, amit az afrikáns nyelvből kapott, és az európai hegyekben élő zergével kapcsolatos. Az afrikáns a holland telepesek a búrok nyelve, amely a hollandból alakult ki keveredve más nyelvekkel, és a holland nyelvben a zergét Jamesnek mondják, míg a bok az bak kecskét jelent. Antilopunk a Dél-Afrikai Köztársaság, Zimbabwe, Namíbia és Botswana füves pusztáin őshonos. Továbbá mára már kihalt Angolában. A korábbi alfajnak hitt bejza elég nagy távolságra ezektől a területektől Kelet-Afrikában honos. Betelepítették Új-Mexikóba, az Egyesült Államok déli részére, erről később még beszélek. A nyársos antilop az oryx nem típusfaja és egyben a legnagyobbja is. Vastag nyakán fehér pofát hord, azon pedig fekete maszkot visel, mintha maszkabálba készülnek. Bőre vastag és kemény, fehér hasát mindkét oldalán egy vízszintes fekete sáv választja el az alapvetően szürkésbarna színétől. Ez a combjaira is átterjed, ez alatt a lábai fehérek, a farka pedig fekete. A szexuális dimorfizmus nagyjából kimerül a méretkülönbséggel, azaz a bikák nagyobbak, és szarvbeli különbségek is vannak közöttük. Marmagasságuk 115 és 125 cm közötti, hosszuk elérheti a 195 cm-t, testsúlyuk általában 180 és 225 kg között van, de a bikák elérhetik a 240 kg-t is. Mindkét nem visel szarvat, amely enyhén hátrafele görbül, és hossza 60 és 150 cm között lehet, de átlagosan 85 cm körüli. És érdekes, hogy habár a tehenek szarva vékonyabb, egyben hosszabb is, mint a bikák szarva. Táplálék a fűfélékből áll, de a száraz évszakban, vagy amikor a fű ritka, mást is megeszik. Akár 1 méter mélyre is áshat gyökerekért és gumókért. Vízfelvételét a dínye és uborka elfogyasztásával egészíti ki, amely minden szükséges vizet biztosít. Ez 100 kg testtömeg után naponta 3 liter víz. A nyársos antilopok folyamatosan vándorló életüket kb. 10 és 40 közötti egyedszámú akár vegyes csordákban élik. Ha a legelők kövérek, akkor akár 200 egyed is lehet egy csordában. A nagyobb csordákban több bika is lehet, de közülük egy domináns, míg a többi egyed tehén és borjaik. Míg a kisebb csordák esetén gyakrabban előfordul, hogy csak egynemű egyedek vannak benne, illetve a tehenek mellett a borjaik. A domináns bika leginkább a csorda mögött halad, hogy összeterelje a lemaradókat. Nagyobb csapatok esetén megeshet, hogy a domináns bikát egy másik bika is követi a rangsorban, mint egy századost a hadnagy. Ezt a hierarchiát agresszív bemutatókkal tartják fent. Döfnek és vágnak hosszú hegyes szarvaikkal, és egy jelképes küzdelem után akár az új bikákat is befogadják. Szarvaik annyira nagyok és veszélyesek, hogy a csordákon belül az antilopok mindig akkora távolságot hagynak egymás között, hogy nehogy véletlenül ledöfjék a másikat. Ritkábban, de megeshet, hogy egyes bikák területet tartanak fent, és ezt védik is. Ilyenkor ezek a bikák próbálják a területükre csalni a tehenes csordákat párzás véget.
Főleg sivatagos területeken élnek, és nem függenek ivóvíztől élettani szükségleteik kielégítéséhez, és nagyon jól bírják a hőséget. A kartszarvú antilopokhoz hasonlóan képesek a nagyobb testhőmérséklet elviselésére is, akár a 10 Celsius fokos testhőmérséklet emelkedést is bírják, és ilyenkor a párolgással leadott vizet is csökkentik. Akár 60 km/órás sebességgel is tudnak futni. Többnyire krepuszkuláris állatok, azaz hajnalban és alkonyatkor aktívak, mivel ebben az időszakban a hőmérséklet jobban elviselhető, és ilyenkor jobban észlelhetők a ragadozók is. Nincs évszakhoz kötött szaporodási időszakuk. A domináns bikák bármikor párosodhatnak a termékeny tehenekkel, és a területet fenntartó bikák is minden alkalmat megragadnak, ha a területükön tehenek haladnak át. A vemhesség általában 270 nap. Ezután a tehenek 1-2 kis, 9-15 kg közötti barna színű borjúnak adnak életet. A borjak 6 hetes korukig rejtve maradnak, és csak azután csatlakoznak az anyjukkal együtt a csordához. Ez idő alatt az anyjuk naponta többször is visszajár szoptatni őket. Az elválasztás 3,5 hónaposan történik. Ekkora már a felnőttkori színeiket viselik, majd 4,5 hónapos korukban teljesen önállóak lesznek. Az ivarérettséget 1,5-2 éves korukban érik el, és a fiatal bikák elhagyják a csordát, míg a tehenek maradnak. A fiatal nyársos antilopok természetes ellenségei az oroszlánok, a leopárdok, a gepárdok és a foltos hiénák. Ezeknél a ragadozóknál kedvenc falatnak számítanak. A benszülöttek elsősorban a vastag bőréért és a szarváért vadásszák, nem pedig a húsáért. Mivel a bőréből pajzsokat, a szarvából pedig lándzsákat készítenek. A nyugati vadászok pedig a trófea miatt. És egyike azon kevés fajuknak, amelyeknél sokszor a trófea miatt inkább a nőstényt vadásszák. Mint mondtam, a bikák szarva vaskosabb az alapnál, de rövidebb, míg a tehenek szarva hosszabb és vékonyabb. A szarvakból kürtöt is szoktak készíteni. Sok területen csökkent a nyársos antilopok állománya a házi állatok túllegeltetése, a túlzott vadászat és a földművelés miatt, de még így is több százezer egyede él a világon. A túllegeltetés és a nemzetközi parkokban történő illegális legeltetés nagyon nagy gondokat okoz sok helyen. Amint ezt az afrikai nagyvadt követő nézőnk is leírta már sokszor, többek között a planetzoo.hu oldalon megosztott cikkjeiben is. És most térjünk vissza a betelepítésekre. 1969-ben az új-mexikói állami vadászati és halászati minisztérium úgy döntött, hogy a nyársos antilopot betelepíti az Egyesült Államok új-mexikói Tularosa medencéjébe. 93 antilopot engedtek szabadon 1969 és 77 között, és a jelenlegi populációt kb. 3000 egyedre becsülik. Ezek az állatok túlnőtték a Tularosa medencét nyugat és északnyugat felé terjeszkedve, és manapság megtalálhatóak több helyen is. A San Andresi Nemzeti Vadrezervátumban, a Jornada Bioszféra Rezervátumban, valamint a Caballo hegységtől keletre fekvő belső lefolyású vízgyűjtő medencékben is, és az itteni populációk száma ismeretlen. Mivel egész évben képesek szaporodni, és Új-Mexikóban a természetes ellenségeik száma alacsony, ami a szaporulatot szabályozná, hiszen a jaguár már szinte teljesen kipusztult onnan, a mexikói farkas populációk távol is vannak és túl kicsik, a préri farkas maximum a fiatal borjakat tudja elkapni, egyedül a puma vadászik rá sikeresen, emiatt vadászattal próbálják szabályozni az állományt. Gyanítom, hogy ez volt a betelepítés eredeti célja is. Ha csak nem az, hogy az antilop maszkjára való tekintettel egy valódi zorrót akartak elszaporítani a környéken. Az új-mexikói nyársos antilop populációk a háborítatlan füves területeket birtokba vették, és fokozzák a fenyegetést ezekre az ökoszisztémákra, mivel méretükkel és veszélyes szarvaikkal elnyomják az őshonos állatokat, mint például a villásszarvú antilop és az öszvészarvas, amelyeknek területei voltak ezek eredetileg. Ráadásul betegségeket terjesztenek például a vadjuhok között.
Ezek az antilopok ugyanúgy invazívak és az ökoszisztémára károsak, mint ahogy az afrikai vadszamártól származó elszabadult és elvadult házi szamár populációk, amelyek a kaliforniai Death Valley, vagyis a Halálvölgy rezervátumban szaporodtak el vészesen. Erről a témáról is több cikk jelent már meg a planetzoo.hu oldalon és a YouTube bejegyzéseim között, így ha fel vagy iratkozva, hasonlókat is olvashatsz. A nyársos antilop Namíbia címerében is megtalálható, ahol a faj jelenlegi populációját 373 000 egyedre becsülik. A namíbiai Orange Mound városban, aminek a jelentése az Orange szája, mivel az Orange folyó itt torkolik a Dél-Atlanti óceánba, a nyársos antilopok szabadon sétálnak az utcákon és a parkokban legelnek, meg a fák lehajló ágairól táplálkoznak. Magyarországon nyársos antilop a Nyíregyházi állatkertben látható. Az antilop leírásánál az általam készített képeket mutattam be a Nyíregyházi állatkert lakójáról. Még egy kis plusz információ. A planetzoo.hu oldalon meg lehet nézni Magyarország állatkertjeinek a listáját, weboldalukat és elhelyezésüket a térképen. Ha tetszett, nyomd meg a lájkot, ezzel segítesz abban is, hogy több emberhez eljusson a videó, és számomra pozitív visszajelzés, aminek nagyon örülök. Írd meg a véleményed kommentben, és szívesen veszek bármi plusz információt ezekről az antilopokról is. Biztos vagyok benne, hogy nem csak én olvasom a hozzászólásokat, és másnak is érdekesek. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen szép napod!